Tisztelt Hölgyeim és Uraim, kedves televíziónézők! Szeretettel köszöntöm Önöket a Szabad Egyetem Szeged 9. szemeszterének 7. előadásán, itt a Szegedi Tudományegyetem József Attila Tanulmányi és Információs Központja kongresszusi termében. A Szabad Egyetem Szeged 9. szemeszterében 10 alkalommal találkozhatnak a Szegedi Tudományegyetem tudósaival. Az előadásokon készült felvételt a Városi Televízió Szeged műsorában, valamint a Szabad Egyetem Szeged honlapon tekinthetik meg. Rövid összefoglalót a Szegedi Egyetem című újságban olvashatnak. Az előadás sorozat egyik célja, hogy élő kapcsolat alakuljon ki a tudomány és közönsége között. Önök itt az előadás után, vagy a Szabad Egyetem Szeged honlapján, a www.u-szeged.hu/Szabad Egyetem oldalon tehetnek fel kérdéseket. Mai előadónk dr. Vécsey László akadémikus, tanszékvezető egyetemi tanár. A Szegedi Tudományegyetemen közel 2 évtizede a neurológia vezetője, majd a neurológiai klinika igazgatója. A 80-as évek végén 3 évig volt tanulmányúton Svédországban a Lundi Egyetemen, ahol a Lundi Egyetem doktora fokozatot szerezte, illetve Bostonban a Harvard Egyetemen a Massachusetts General Hospital neurológiai klinikáján. Érdeklődési területe a neurológiai kórképek, így a szélütés, a szklerózis multiplex, a fejfájás és a Parkinson-kór patomechanizmusa, új terápiás alternatívák vizsgálata. Kutatása középpontjában a Kinureni rendszer szerepe a neurodegeneráció és neuroprotekció folyamataiban áll. Több mint 300 közlemény, valamint 11 könyv és monográfia szerzője, társszerzője, illetve szerkesztője. Szabadalmai jelentek meg a fejfájás és neurodegeneráció új terápiás lehetőségeinek témakörében. A Szegedi Tudományegyetem általános orvostudományi karának dékánja, a Magyar Tudományos Akadémia orvosi tudományok osztályának elnöke, illetve az Akadémia Szegedi Akadémiai Bizottságának alelnöke. A közelmúltban az Európai Neurológiai Társaságok Szövetsége regionális alelnökévé választotta. Korábban elnöke volt a Magyar Fejfájás Társaságnak, a Magyarországi Fájdalomtársaságnak, a Magyar Orvostársaságok és Egyesületek Szövetségének, a Magyar Ideg- és Elmeorvosok Társaságának és az MTA Klinikai Idegtudományi Bizottságának. Az Európai Klinikai Neurofarmakológiai Társaság korábbi és a Duna Nemzetközi Neurológiai Társaság jelenlegi főtitkára. Mintegy 15 folyóirat, egyebek mellett a Világneurológiai Federáció szaklapja szerkesztőbizottságának tagja. Felkérem Vécsey László professzor urat, tartsa meg előadását. Tisztelt kollégák! Én azt hiszem, napjaink tervezéssel telnek. Tervezzük a holnapot, tervezzük a hétvégét, tervezzük a születésnapunkat, tervezzük az elkövetkező évben mit teszünk, és ez a terv egyik napról a másikra semmivé köddé válhat. Magyarországon egy kisváros lakossága szenved évente szélütést. Hihetetlen szám ez, és közülük körülbelül 16-17 ezer ember meghal. Mit tehetünk azért, hogy ez ne történjen meg? Nos, ha összehasonlítjuk nemzetközi vonatkozásban, látható, hogy Magyarországban nem csak a szélütés, hanem a szívinfarktus általában az úgynevezett keringési betegségek területén meglehetősen rossz pozíciót foglal el. Melyek az okai ennek? Az egyik a magas vérnyomás. Sajnos a magas vérnyomás jó néhányszor nem okoz problémát, nem lehet észrevenni. Van, akinek persze fejfájása van, de nem fordul orvoshoz. Nos, ez egy nagyon-nagyon alattomos kórkép, vagy nagyon alattomos tünet, amelyik egy idő előre haladtával egyre inkább tönkreteszi az ereket. A másik fontos dolog a diabétesz vagy cukorbetegség. A cukorbetegség, majd fogjuk látni egy későbbi ábrán, szintén hasonlóan nagyon káros lehet, hiszen az ereknek az állományát, az ér szerkezetét károsítja. Sokak előtt ismert az, hogy a vérzsírok, különösen a koleszterin emelkedése komoly problémát idéz elő, messzesedéshez vezet. És mindenhez társul a dohányzás, ami nem csak tüdőrákot, nem csak szívinfarktus, hanem szívütést is előidézhet, illetőleg a helytelen táplálkozás,
a nem megfelelő mozgás. Tehát csupa olyan dolgot soroltam föl, amikon tudnánk segíteni. Őszintén szólva elkeserítő látni azt, amikor egy sztrokot, szélütést szenvedett betegünk mit sem törődve a történtekkel ismételten rágyújt. Persze van egy másik szabály, az ember az életmódján tud legnehezebben változtatni. Tehát mielőtt bármi kritikát mondanánk, ezt is tudnunk kell. Milyen tünetei vannak a betegnek? Nos, az egyik lényeges dolog az, hogy esetleg a látása átmenetileg elmegy. Ennek az a mechanizmusa, hogy itt van egy mész lerakódás, innen leszakad egy kis rög, eljut ehhez az érhez, amelyik felelős a recehártya vérellátásáért, és mindaddig, amíg ez a vérrög nem oldódik föl, az alatt egyszerűen nem lát a beteg, megvakul az egyik szemére. Na most ezt sokféleképpen fogják föl a betegek. Az egyik része úgy gondolja, hogy hú, jaj, nagyon nagy baj történt, és ő gondolja jó, más pedig úgy van vele, hogy jó, most már látom, nem volt itt semmi gond. A baj azonban az, hogyha valakinek egyetlen ilyen epizódja, és majd még fogom sorolni ezeket az úgynevezett neurológiai gócjeleket, történt valakinél, abban az esetben nagy esélye van, hogy egy igazi komplett stroke, egy komplett szélütés fog bekövetkezni előbb-utóbb. Egy másik típusos történet, hogy lehet, hogy esetleg az arcán, meg a felső végtagján, tehát a kezén, lehet, hogy az egész testfélén zsibbadás, gyöngeség lép fel, magyarán meggyöngül. Keserű történet az, de nem ritka, hogy arra ébred a beteg reggel, hogy egyszerűen nem bír fölkelni. És sajnos előfordul, hogy abban az esetben, főleg, hogyha nagy eret ér ez az érezzáródás, hogy egyik percről a másikra a beteg megbénul, és az eszméletét is elveszti. Nos, a szédülés az egy nagyon érdekes terület. Nagyon-nagyon sok beteg panaszkodik szédülésre, azonban hála Istennek nem minden szédülés, sőt azt kell, hogy mondom, hogy a szédülések viszonylag kisebb hányada mögött van vaszkuláris, tehát ilyen keringési probléma. Előfordul például az, hogy valakinek volt egy vírusos fertőzése, és azt követően rendkívül heves szédülés lép fel, vagy azzal együtt. Ennek az az oka, hogy a úgynevezett vesztibuláris, tehát az egyensúly érzékelő rendszert érinti ez az irritáció, és ez idézi el ezt a súlyos szédülést. De nagyon kell azt tudnunk, hogyha olyan szédülésünk van, amihez a most elmondandó úgynevezett neurológiai gócjelek társulnak, mindenképpen orvoshoz kell azonnal fordulni, egészen pontosan neurológushoz. Nos, az egyik tünet az, hogy a két pupillának a nagysága megváltozik. Elképzelhető, hogy egy szemrész szűkület lép fel. Máskor elképzelhető, hogy egy arc zsibbadás jelentkezik. Fejfájás léphet fel, és ezzel párhuzamosan hányás jelentkezik. Vagy az a hangnak a színezete megváltozik. Elképzelhető esetleg, hogy valakinek nyelészavara lép fel, és mindenhez szédülés társul. Majd fogom mutatni a neuroanatómiai ábrát, ami eléggé nehéznek tűnik, de azért, ha annyit csak megjegyzünk, hogy szédülés, és ezek a tünetek együttes jelentkezése esetén mindenképpen azonnal neurológushoz kell fordulni, akkor úgy hiszem, azzal már elértük a célunkat. És mi történik? Most valójában a szélütés alatt általában agyvérzést gondolnak az emberek. Valójában a szélütésnek egy 15-20%-a agyvérzés, döntő aránya infarktus, tehát egyszerűen az oxigén elégtelen koncentrációjából eredően, tehát magyarán az ér elzáródás következtében egy agyi terület nem kap elég oxigén, és ennek következtében elpusztulnak itt a sejtek. Na most ez körülveszi egy újabb terület, ezt úgy idegen szóval penumbrának nevezzük, azonban minden egyszerűen lefordítható. Arról van szó, hogy ezek a sejtek még nem pusztultak el, de ahogy az idő halad előre, egyre nagyobb arányba fognak elpusztulni. És hát látjuk, egy percnél még csak látjuk, hogy ez a jelenlegi helyzet, 15 perc múlva már van egy komoly, igazi nekrózis, igazi sejtpusztulás, és 3 óra múltán pedig már az egész terület elpusztult. Közben ez a megmenthető árja, ez a megmenthető terület, a penumbra meg lecsökkent. Tehát mi ennek a következménye? Úgy fogalmazzuk meg, hogy time is brain, az idő agy. Minél később kerül a beteg az orvoshoz, annál nagyobb probléma lesz, annál nagyobb a következménye a történésnek. És hadd említsem meg azt, hogy van egy olyan terápiás lehetőség, úgy hívjuk, hogy trombolízis,
ami szintén egy szép szó, de nagyon egyszerűen elmagyarázható, a keletkező vérrögöt feloldjuk oly módon, hogy egy molekulát bejuttatunk intravénásan, és ez a molekula feloldja ezt a vérrögöt. Tehát van esély arra, ha időbe oda kerül a beteg, hogy lehet rajta segíteni. Én nem azt mondom, hogy ez mindenkinél alkalmazható, mert ez egyszerűen nem igaz. Nagyon szigorú beválasztási, kiválasztási kritériumok, mert nem egészen veszélytelen ez a terápia, tehát ezért vannak ezek a szigorú kritériumok, de tudnunk kell azt, hogy van egy alternatíva, aminél lehet esetleg segíteni a betegnek, de nagyon fontos, hogy ilyenkor azonnal kerüljön be a neurológiára, mert ahogy halad előre az idő, annál inkább nagyobb lesz ez az elhalt terület, és annál kisebb az esélye annak, hogy a súlyos fogva mozgáskorlátozott vagy bénult betegen tudunk segíteni. És hát a szív. Nos, úgy is nevezzük a szakzsargonban, hogy kardiogén stroke, tehát szív eredetű. Nagyon sokszor a szív van a problémák hátterében. Ha lefordítom egyszerűen, arról van szó, hogy a szív üregből egy vérrög elszabadul, ez végül jut a verőjéren, és valahol az agy egy kitüntetett régiójába fog eljutni, és annak megfelelő árját fogja károsítani. Melyek ezek a szív problémák? Lehet, hogy esetleg valakinek egy billentyű problémája van. Más esetben esetleg úgynevezett endokarditis, ez egy gyulladással járó szív-belhártya gyulladás valójában, ami elsősorban a billentyűkre terjed, és onnan szakad le egy olyan rög, és ez különösen nem jó, mert ez egyúttal fertőzött is, amelyik az előzőhöz hasonlóan bekerül az agyba. Másnál szív-billentyű csere történt. A szív-billentyű cserét követően különösen megnő a kockázata annak, hogy itt embólus, tehát vérrög keletkezzen. Ismét másnál esetleg szívinfarktusa volt a betegnek. A szívinfarktusnak tudjuk, mi a lényege, a szív vérellátása romlik, és ennek következtében elhal egy terület. Ennek következtében másképp mozog a szívfala, és ez már potenciálisan egy embólus forrás lehet. Először egy úgynevezett trombus alakul ki, és erről meg leszakadhat egy embólus. Mi neurológusok nyilván nem vagyunk kardiológusok, mert náluk jobban senki nem ért a kardiológiához. Mi csak egyetlen kérdést teszünk fel a kardiológus kollégáknak, és ezt az alkalmat is szeretném megköszönni a belgyógyász kollégáinknak, hogy vajon a szív szerepelhet-e embólia forrásként az ő vizsgálataik alapján. Mert amennyiben igen, akkor egy nagyon speciális terápiát kell alkalmaznunk. Tehát ha a szív, mint potenciális embólia forrás fölmerül, akkor egy speciális terápiára van szükség, amely egy masszív véralvadás gátlást jelent. Hogyan történik a vizsgálat? Na most, amikor a beteg bekerült a klinikára, úgynevezett Doppler vizsgálat történik a nyaki verőjéről. Azért kitüntetett a nyaki verőjér, mert itt különösen nagy eséllyel az itt lerakodó messzesedés lehet az oka egy esetleges embólus keletkezésének. És hát térjünk vissza az előző szédüléses ábrához, és ez tényleg egy elég félelmetes anatómiai ábra, én azonban egyszerűen el tudnám mondani azt, itt láthatjuk az ereket. Ezek az úgynevezett agyidegek, amik meg vannak számozva 3-as, 4-es, 5-ös, 8-as. Ezek az agyidegek felelősek a pupilláé, az arcnak a beidegzéséért, nagyon sok mindenért. Na most, hogyha egy olyan helyzet áll elő, hogy bármelyik agyideg érintett, akkor teljesen egyértelmű, hogy itt komolyabb lézió történt ezen a területen, és ez azért különösen veszélyes, mert ebben a régióban van a légzésnek, a keringésnek életfontosságú centrumoknak a központja. Tehát ha itt van egy viszonylag kis lézió, egy kis infarktus, mondjuk legyen 1 vagy 2 centiméteres, adott esetben sokkal súlyosabb következményekkel jár, mint ha valakinek egy úgynevezett féltekei, tehát valahol az agy féltekéjében van a lézió. Tehát még egyszer fölhívnám a figyelmet arra, hogy szédülés és úgynevezett neurológiai gócjelek, tehát ez a bizonyos aszimmetriás pupilla, vagy szemrés, arczsibbadás, nyelészavar, ebben az esetben mindenképpen azonnal neurológushoz kell fordulni, de azt is szeretném mondani, hogy a szédüléseknek, hála Istennek, kis aránya az, amelyik ilyen súlyos következményekkel, vagy ilyen súlyos tünetekkel szövődik. Tehát semmiképpen nem azt mondanám, hogy minden szédülős betegnél ez ki fog alakulni, szó sincs erről.
És hogy jön létre ez a trombus, majd pedig az embólus? Látjuk, hogy itt már ateroszklerózis, tehát érenmeszesedés. Ez bizony azzal van összefüggésben, amit elmondtam korábban, a magas koleszterinszint, a magasabb cukorérték, a magas vérnyomás, minden benne van. Majd egy idő után ez a sejtréteg megszakad, és ennek következtében úgynevezett fehér trombus alakul ki, főleg a vérlemezkék közreműködésével. Majd pedig ez átalakul vörös trombussá, és ebből a trombusból ezek az úgynevezett embólusok vagy vérrögök, amik kiszakadnak, és az előbb bemutatott verőéren keresztül, tehát karotisznak nevezett éren keresztül kikötnek valahol az agyban. Van egy statisztikai esély, hol a legvalószínűbb, ez egyszerűen a fizikai folyás tényekből ered. Minden esetre, ha egy bizonyos helyen köt ki, amit említettem, lehet, hogy arczsibbadás, felső végtag tünetek vannak együtt. Ez egy bizonyos agyi régiónak megfelelő tünettan. Más esetben, említettem azt is, esetleg súlyos látászavar, magyarán vakság léphet fel. Van olyan is, hogy valakinek ez egy ritkább dolog, hogy az alsó, tehát a lába gyöngül meg. És nem ritka az, hogy az egész testfélben, tehát az arcon, a kézen és a lábon egyszerre jelentkeznek a tünetek. Most itt pedig látunk egy úgynevezett oklúziót, vagy az elzáródást, amikor egyszerűen ezen a karotisz éren keresztül egyáltalán nem jut be vér az agyba. Most nagyon érdekes dolog az, hogyha valakinél hirtelen alakul ki ez az oklúzió, mert előfordul olyan, hogy egy viszonylag jó keringés van, és hirtelen ilyen-olyan okból elzáródik. Rendkívül súlyos tünetei vannak a betegnek. Adott esetben eszméletét veszti. De van olyan is, amikor lassan alakul ki ez a messzesedés, és sem van arra idő, hogy az úgynevezett kollaterálisak, tehát más ereken keresztül ellássa az agyat az érrendszer. Tehát nagyon érdekes dolog, mert látunk egy Doppler eredményt, tehát egy ilyen ultrahangos eredmény, mind a kettő esetben egy elzáródást látunk, és az egyik beteg megy, minimális tünetei vannak, a másik pedig eszméleten állapotban van, mert őnála akutan hirtelen alakult ki ez a tünet, és ennek következtében az egész agyféltekéje nem kapott vért. Hát itt látható ez a bizonyos Doppler vizsgálat, amelyik sokat segít annak megítélésében, hogy milyen a karotisz keringése, és a transzkraniális Doppler vizsgálat szintén fontos, mert ez az agyon belüli erek állapotáról tud információt adni. És hát nézzük meg a mai szofisztikált technológia mellett, képalkotó technológia miatt pontosan meghatározható, hogy hol van a szűkület. Elképesztő fejlődés történt a neurológia területén az elmúlt 3 évtized alatt. Amikor én kezdtem a neurológiát, volt a lumbálpunkció, tehát az agyfolyadékvétel, volt az elektroenkefalográfia, amikor az elektromos aktivitást néztük, volt az elektromiográfia, az izmokat néztük, volt egy eléggé kemény vizsgálat, úgynevezett levegő befúvásos módszer, amikor is levegőt juttattunk az agykamrákba, idegen szóval pneumoenkefalográfia, borzasztó fájdalmas beavatkozás volt. Ezzel lehetett az agykamrákat és egyáltalán az agynak egy részét kitölteni levegővel, és az ezután készült fölvételre lehetett következtetni arra, hogy valójában mi is van a háttérben ma gyakorlatilag CT vizsgálat, MRI vizsgálat, digitális szubsztrakciós angiográfia, ez egy nagyon specifikus vizsgálati eljárással, sőt tovább megyek, pozitron emissziós tomográfiával szinte molekuláris szinten lehet látni, hogy mi zajlik az agyba, és azt hiszem, hogy ez az ábra talán kellőképpen alátámasztja azt, hogy milyen fantasztikus lehetőségeink vannak. Itt látjuk tehát az eret, és itt pedig látjuk a szűkületet. Most ilyen esetben, ha valakinek beigazolódik, hogy a szűkület mértéke nagyobb, mint 70%, ezt mi úgy nevezzük a szakzsargonban, hogy úgymond szignifikáns jelentős szűkülete van, ilyenkor műtéti beavatkozással el kell távolítani a messzes lerakódást. Egy másik alternatíva az, hogy egy ilyen hálót juttat föl a neuroradiológus a lábon lévő verőéren keresztül, és akkor ott kitölti belülről az eret, és ezáltal biztosítja a keringést. Na most a jelenlegi szabályok szerint az egész medicina evidenciákon, bizonyított tényeken nyugszik.
annak ellenére, hogy minden beteg individuális, és mindenkinek individuálisan kell alkalmazni az evidenciákat. Az evidencia az azt jelenti, hogy a világ számos országába bizonyos paraméterek szerint vizsgálatokat végeznek, és azt követően azt összesítik, ezt egy szakkollégium eldönti, pontosítja, és azt követően ezen szabályok szerint történik a beavatkozás. Most a jelenlegi evidenciák szerint az elsődleges beavatkozás a műtéti, tehát a messzes résznek az eltávolítása, de van jó pár olyan beteg, akinél ez nem végezhető el, mert végig is azért ez egy elég komoly műtéti beavatkozás, tehát a beteg állapota, vagy ennek a messzesedésnek a lokalizáció, elhelyezkedése miatt kerül sor ennek a hálónak a bevezetésére. És hát itt látjuk a típusos infarktusos történéseket, tehát az úgynevezett embóliához, trombózishoz kapcsolódó történéseket. Ha elzáródik, és itt köt ki egy ilyen ék alakú infarktus keletkezik. Lehet, hogy az eredeti trombus itt van, innen leszakad, és ezt követően egy kisebb ék alakú terület fog kiesni a funkciója. És nagyon kell vigyázni a vérnyomásra is, mert hogyha hirtelen levisszük, az már az orvosi része, ha hirtelen levisszük a betegnek a vérnyomását, akkor elképzelhető, hogy bizonyos kritikus területen oly mértékig csökken a vérnyomás, hogy illetőleg a parciális oxigénkoncentráció, tehát az oxigenizáció, hogy egyszerűen egy hipoxiás állapota alakulhat ki annak a kritikus agyterületnek. Mint említettem, a stroke 80%-a valójában infarktus, tehát magyarán az embólusból eredő oxigén ellátás hiánnyal összefüggő sejthalál. 20%-a tartozik a vérzés kategóriájába, és ezen belül hadd említsem meg a szubarachnoidális vagy lágy agyburok alatti vérzést, illetőleg az állományi vérzést. Miről van szó? Említettem az elején azt, hogy a magas vérnyomás egy nagyon alattomos dolog. Nagyon sok embernek igazán nem okoz panaszt. Lehet, hogy néha szédül, egy kicsit fáj a feje, ez az van, és nem nagyon fordul. Főleg a férfiakra jellemző, elnézést, hogy nem annyira fordulnak orvoshoz, mint ahogy kellene. Na most mi lesz az eredménye ennek a magas vérnyomásnak? Az, hogy ezekben az erekben ilyen kiboltosulások keletkeznek, és úgy nevezzük, hogy aneurizma, kiboltosulás, és elő vagy utóbb ez el fog repedni, és elönti a vér ezt a kritikus agyi területet. És ennek következtében CT-n vagy MRI-n nagyon jól látható az elváltozás. Elképzelhető, hogy olyan nagyságrendű vérzés történik, hogy még az agykamrába is betörhet ez a vér. Látjuk, hogy itt egy állományi, tehát az agyállományában lévő vérzés történt, és ez átkerül az agykamrába. Nos, attól függően, hogy hol történik a vérzés az agyban, más és más tünetek jelentkeznek. Az agyban ugyanis a következőt érdemes átgondolni. Minden kitüntetett régióhoz megfelelő tünettan tartozik. Tehát amikor mi neurológusok megvizsgáljuk a beteget, egyszerű reflexkalapáccsal, esetleg egy kis tűvel megnézzük, sőt nem esetleg, hanem egy tűvel megnézzük az érzészavarát, abban az esetben nagy pontossággal valószínűsíthető a tünettan alapján, hogy hova lokalizáljuk, hogy hol van az eltérés az agyban. Ez azért egy nagyon értékes dolog, mert végül is, aki megtanulja a neurológiát, az áttételesen bele tud látni a betegnek úgymond az agyába, némi túlzással. Ha pedig alaposan ki van kérdezve a beteg, akkor tudunk következtetni az elváltozás jellegére. Mert ha valakinek például egy hirtelen, úgy nevezzük, hogy iktusszerű történése, mondjuk hirtelen megbénul az egyik oldala, nagyon valószínű, hogy vagy agyvérzése, vagy pedig agyembóliája lett. Ez sajnos ránézésre nem nagyon lehet megmondani. Ha valakinek lassan alakulnak ki a tünetei, akkor lehet, hogy esetleg agytumora van. Tehát a jó anamnézis, a jó betegtörténet alapján lehet következtetni arra, hogy vajon milyen eltérés lehet ott a jellegére. Ha pedig becsülettel megvizsgálom, akkor tudok következtetni a lokalizációjára, hogy hol van az agyban az a kritikus régió, amelyik érintett. Például, ha valakinek a cerebellumba vagy kisagyba vérzése történik, abban az esetben azonnal ilyen úgy nevezzük, hogy ataxiás, a járása rendkívül bizonytalanná válik, nagyon-nagyon szédül, rendkívül rossz állapotba kerül, de
ezeket a betegeket nagyon szoros obszervációra kell helyezni. Tudnék, egy kritikus probléma, aminek a részleteiben nem akarok belemenni, de lényegében ott történik az agyfolyadéknak az elvezetése, és ha ez ödémás, tehát vizenyőssé válik, akkor keringési zavart idéz elől a koponyán belül. Tehát lényeg az, hogy a bizonytalan járás, hányással, rendkívül rossz közérzettel az elképzelhető, hogy cerebelláris a vézés. Ponsz vagy hídvérzés. Nem akarok ezen végig menni, mert talán nem is föltétlenül célznék, hadd említse meg, ez egy igazi keserű történet, mert ha valakinek úgy alakul az élete, hogy ponszvérzése van, tehát a híd bevérzik, 4 végtagi bénulása lesz. Azonnali hatállyal megbénul mind a 4 végtagja, és mindenhez kómás lesz, tehát elveszti az eszméletét. Erre mondtam én még a legelején, hogy egy viszonylag kis kiterjedésű vérzés ebben a régióban nagyon súlyos tünetekkel jár, míg hogyha valahol a féltekében egy ugyanilyen nagyságrendű vérzés történik, abban az esetben lényegében a tünetei sokkal enyhébbek lehetnek. És hát nem kívánnám itt mindegyiket végigvenni, de a lényeg az, hogy a klinikai tünettan a neurológiai státusz alapján lehet egyértelműen következtetni a lokalizációra, tehát magyarán, hogy hol helyezkedik el a lézió. És hát itt van a szubarachnoidális, vagy lágy agyburok alatti vérzés. A stroke azért őszintén szólva az idősebb kor betegsége. Nálunk a neurológiai klinikán körülbelül a betegeknek a fele szokos, nem túlzok. Az egy keserű történet persze, hogy ezeknek a betegeknek egy jó része 50-55-60 év közötti. Létezik egy olyan agyvérzés típus, azonban külön meg kell beszélnünk, mert ez viszont bárkinél előfordulhat. Szubarachnoidális vagy lágy agyburok alatti vérzés. Mi a típusos történet? Hirtelen, ütésszerű tarkótáji fejfájás. Tehát hirtelen, ütésszerű tarkótáji fejfájás. A betegek egy része adott esetben még az eszméletét is elveszheti, de az emberek különbözők. Van, aki egyszerűen jobban, idézőjelben mondom, jobban viseli ezeket a súlyos tüneteket, és nem is biztos, hogy orvoshoz jön. Azért a betegek nagy része eljön, mert ez a fejfájás nem csökken, ez szinte beborítja az agykoponyát, tehát lényegében az egész fejet elborítja, és ilyen esetben megint nagyon kell sietnünk. Ha éjjel 2 van, akkor is meg kell csinálni a betegnek a vizsgálatait, tehát meg kell vizsgálni. Ha fölmerül a szubarachnoidális vagy lágy agyburok alatti vérzés, képalkotó vizsgálatot kell végezni, tehát CT vizsgálatot. Ha nem bizonyítatik, hogy ott vér látszana, mert ez sem mindig olyan egyszerű dolog, de lehet, hogy esetleg nem látszik, mert esetleg a koponya csonttól nem látszik, abban az esetben lumbálpunkcióra, agyfolyadék vételre van szükség, a véget, hogy győződjük meg arról, hogy tényleg agyvérzése van-e a betegnek. És hát a többiekben is a szakma szabályai szerint neuroradiológussal, idegsebésszel szorosan együttműködve kell a beteget ellátni. És mi is ennek a szubarachnoidás vagy lágy agyburok alatti vérzésnek a lényege? Ezek az úgynevezett aneurizmák vagy érkiboltosulások, amelyek részben összefügghetnek genetikus tényezőkkel, főleg az ilyen ér elágazódásoknál itt nagyobb az esélye, és hát őszintén szólva egy csomó egyéb tényező, magas vérnyomás, minden benne van ebben. És ennek megfelelően, amikor megreped ez az aneurizma, tehát ez az érkiboltosulás, ezután elönti az agyfolyadék teret, és az előbb említett tüneteket idézi elő, tehát hirtelen, ütésszerű tarkótáji fejfájás. Azért ez igazából tankönyvi adat, nem mindig ilyenek a tünetek, tehát nem mindig ilyenek. De van az orvosnak, a neurológusnak egy fontos szabálya. Ha én kikérdeztem a beteget, átgondoltam, megvizsgáltam, és fölmerül a legkisebb gyanú bennem az, hogy esetleg ennek a betegnek lehet, hogy szubarachnoidális vérzése van, mindenképpen ezt a dolgot tisztázni kell. A medicina beleértve a neurológiát ugyanis nem teljesen matematika, egy hihetetlen sok tényező együttes befolyásolás, vagy együttes hatása alapján kell az orvosnak viszonylag gyorsan dönteni, hogy mi történjen a beteggel. És hát itt van egy újabb eltérés, ami szintén fiatalabb korban is előfordul, az úgynevezett
arteriovenózus anasztomózisok. Ennek az a lényege, hogy az artériás és a vénás rendszer között egy közvetlen kapcsolat alakul ki. Lényegében ez döntően genetikus tényezők következtében, és ez a legváltozatosabb tüneteket tudja előidézni. Például agyvérzést idézhet elő, és ennek következtében a képalkotó vizsgálat egyértelműen igazolja a vérzést. A neurológusban akkor szokott fölmerülni ennek az esélye, hogyha maga a vérzés úgymond nem típusos helyen van. Tehát ezeknek a történéseknek, mint említettem, megvannak az agyon belül azok a kritikus helyei, ahol a legvalószínűbb. Na most, hogyha ez atípusos helyen történik, abban az esetben mindenképpen gondolni kell erre, főleg azért is, mert az itt kiömlő vér, ez nagyon sokszor beborítja ezeket az ereket, és nem biztos, hogy látszik az érstruktúrának a patológiás volta. Ilyen esetben, amikor a vér fölszívódott, tovább szoktuk a betegeket vizsgálni. Összefoglalva tehát, jó néhány tényező van az, amely előidézheti a szokos történtéseket. Gondoljuk át még egyszer azokat, amelyek lényegesek. A magas vérnyomás, főleg a kezeletlen magas vérnyomás, a magas cukorszint, a koleszterin, a nem megfelelő táplálkozás, vagy pedig a dohányzás. Ezek mind olyan tényezők, és ide kell tennem még az alkoholt is, amelyek masszívan közrejátszanak abban, hogy Magyarországon igen nagy arányban fordul elő a sztrok. Tehát rajtunk múlik sok minden, mert ha önmagunkra odafigyelünk, ezek elkerülhetők, vagy jelentősen eltolhatók hosszú évekkel. A tünetek esetén, ha jelentkeznek, emlékezzünk arra, hogy time is brain, az idő agy. Minél későbben fordulok az orvoshoz, annál kisebb az esélye, és ez különösen igaz az előbb említett úgynevezett trombolízisnél, tehát ennek a bizonyos vérrögoldó eljárásnál, annál kisebb az esélye annak, hogy rajtam segíteni lehet. Tehát, hogyha a tünetek megjelennek, mindenképpen forduljak orvoshoz. A következő fontos tényező a szédülés. Ezt azért veszem külön, mert nagyon sok szédülős beteg van. Nem minden szédülés, sőt, hál' Istennek kis aránya veszélyes. De ott, ahol pupilla differencia van, ahol a szemlés megváltozik, ahol nyelési probléma jelentkezik egyúttal, mindenképpen forduljunk azonnal orvoshoz, mert azt jelenti, hogy azonnal bizonyos, úgy nevezzük, hogy agytörzsi, tehát az agyalapi régióban van egy keringési zavar. Mi történik a beteggel, hogyha bekerül a klinikára? Azonnali hatállyal történik egy fizikális vizsgálat, egy laboratóriumi vizsgálat, képalkotó vizsgálattal eldöntetik, hogy vérzésről vagy infarktusról van esetleg szó. Majd pedig ezt követően attól függően, hogy lágyagyburok alatti vérzése volt, attól függően, hogy lehet-e esetleg vérrögoldást végezni, nagyon szerteágazó beavatkozások lehetnek. És van még egy nagyon fontos dolog, amit szeretnék megemlíteni, a gyógyszereknek a szedése. Nos, a gyógyszer szedéssel kapcsolatban a következő tapasztalat, és ez statisztikai tény. A betegek egy része nem szedi a gyógyszereket. Tudniillik, akinek valamikor történt egy vaszkuláris eseménye, egy sztrokja vagy szélütése, azért adjuk a gyógyszert, hogy csökkentsük az esélyét annak, hogy újabb legyen. Na most miután ez nem olyan, mint egy fejfájás csillapító, vagy fájdalomcsillapító, hogyha beveszem, akkor elmúlik, ez valójában egy preventív terápia. A betegek egy része úgy gondolkodik, hogy igazából nincs nekem most semmi különösebb bajom, és egyszerűen nem szedi a gyógyszert. Ez meglehetősen nagy arányba fordul elő. Nem szabad megtenni, mert azok a gyógyszerek, amelyeket alkalmazunk, a statisztikai esélyét csökkentik annak, hogy újabb vaszkuláris esemény történjen. Magyarán, hogy újabb stroke legyen, újabb szélütés legyen. Tehát kísérjük figyelemmel a vérnyomásunkat, szedjük rendszeresen a gyógyszereinket, és még egy nagyon lényeges dolog, akinél megtörtént ez a keserű történet, hogy sztrokot, szélütést szenvedett, rehabilitációs programhoz kell csatlakoznia. A neurorehabilitáció egy hihetetlen nagy lehetőség. Az agy ugyanis plasztikus. Tehát ha valaki egy igazi jó rehabilitációs programban részt vesz, nagyon sok funkció visszajöhet.
Persze mi neurológusok egy kicsit ezzel elfogultak vagyunk, mert lehet, hogyha önök tetszenek találkozni valakivel az utcán, és látják, hogy alig tudja húzni a kezét, lábát, akkor úgy van vele, hogy ó, hát szegény, és hát ez. De higgyük el, a jó rehabilitációs program eredményeként a beteggel elérhető az, hogy például nem lesz ágyban fekvő, azért ez rengeteget számít. Tehát tudjunk arról, hogy az agynak egy komoly, potenciális kapacitása van arra, hogy a funkciók visszatérjenek. Én nem azt mondom, hogy tökéletesen meggyógyul a beteg, de higgyük el azt is, hogy sokféle értékrend mellett van akinek a pénz, van akinek a hatalom, van akinek a pozíció, van akinek ez, van akinek amaz. De a legnagyobb értékünk az egészségünk. És ezt igazán azt tudja csak, akinek nem adatik ez meg. Emlékezzünk erre. Köszönöm szépen. Köszönjük szépen professzor úr előadását. Kedves közönségünk, kérem, tegyék fel kérdéseiket. Azt szeretném kérdezni, hogy ha valakinek szélütése van, és önök felírnak valamilyen gyógyszert, és mondjuk arra allergiás, akkor mi lehet a teendő? Köszönöm szépen, ez egy nagyon praktikus és nagyon jó kérdés. Igazából egy-egy hatóanyag típusból, vagy egy-egy gyógyszertípusból több van. Most az allergiának az a lényege, hogy immunológiailag reagál a szervezet. Akkor megpróbálunk egy másik hasonló hatású, de nyilván nem ugyanazt a készítményt fölérni, és reménykedünk abba, hogy az használni fog. Most a tapasztalat azt mutatja, hogy azért vannak ilyen esetek, például a szélütésnél az aspirin az egy meglehetősen széleskörűen alkalmazott szer. Vannak, akik erre allergiásak, abban az esetben föl fogunk írni egy másik gyógyszer. Ritka eset azért, nagyon ritka eset, hogy ne lehetne találni egy olyan szert, ami az evidence-based medicine, tehát a tények alapján igazolt, és nem lehetne a betegnek fölírni. Köszönöm szépen. Ezt az előadást, hogyha 7 évvel ezelőtt hallottam volna, akkor felismertem volna a férjemnél a tüneteket. Önálló reggel lábfej zsibodással kezdődött, de vártam vele, és hát gyakorlatilag több órával később került be a kórházba. És most az volna a kérdésem ezzel kapcsolatban, és hát sajnos 5 nap múlva tüdőgyulladásban halt meg, hogy a legutolsó napig egyetlen végtagja sem bénult le, de kómában volt, és hát utolsó napokban már ilyen iszonyatos keringési zavar volt, tehát 160-180-as pulzus, és hát nagyon szenvedett. És tulajdonképpen nem tudom, hogy melyik agyi részt érte az agyvérzés, de körülbelül azt mondták, almányi területű volt, és amit még tapasztaltam, hogy a látása az, szóval keresgéltük a szemüvegeket egymás után, hogy melyik jobb, és szerintem elvesztette a látását. Tehát valószínű, hogy a professzor úr mutatta, azon a területen lehetett, ugye a 3-as, 4-es, ha jól emlékszem, és hát ezért reménykedtünk tulajdonképpen, hogy minden karját, lábát mozgattuk, és sehol semmi bénulás, tehát ezek szerint nem mindig bénul le az beteg. Köszönöm szépen. Ha szabadna a következőt válaszolni, az, hogy bénul a beteg, vagy nincsenek ilyen tünetei, nagyban függ attól, hogy hova lokalizálódik, tehát hol van maga a vérzés. Elképzelhető, ezek szerint nyilván ez mind csak teória, hiszen nem ismertem a beteget, elképzelhető, hogy olyan agyi régiót érintett, sőt biztos, amelyiken nem mennek keresztül ezek a nagy mozgatópályák. Tudnék, miről van szó? Az agykérekből indul ki az úgynevezett piramispálya, így nevezzük, ami beidegzi a gerincvelében lévő mozgató neuronokat. Na most, hogyha egy olyan idézőjelben mondom, néma területen történik a vérzés, lehet, hogy nem föltétlenül okoz bénulást. Még egy dolgot, ha szabadna megemlíteni, ha valakinek azt tetszett mondani, ilyen almányi nagyságú vérzése van, azért nagyon komoly dolog. Tehát itt miről van szó? Térfoglaló, itt maga a térfoglaló léte a vérzésnek, tehát ez a vérmennyiség,
ez úgy összenyomja a környező agyterületet, ami komoly károsodással jár, és van még egy nagyon nagy baj, hogy minden agyi történés, legyen az vérzés, legyen az infarktus, tehát ez a sejtelhalás, mind ödémával jár. Tehát nem csak azzal kell számolnunk, hogy maga az a komoly vérmennyiség, hanem még körülötte van ödéma. A csontos koponya meg egy zárt tér. Tehát itt nincs lehetőség tovább bővülni. Tehát én pusztán abból az egy mondatból, amit tetszett említeni, hogy egy ilyen nagy kiterjedésű vérzése volt, bizony ez egy nagyon-nagyon súlyos történés. Viszont, ahogy hallom, sajnos az, amit én is oly sokszor szoktam emlegetni, hogy este még nem biztos, hogy ennek voltak különösebb jelei, és ez a másik érdekes dolog, hogy ezek a történések sokszor délelőtt vagy reggeli órákban történnek, és ez az, ami az ember életét úgy megváltoztatja, amit soha előtte el nem tudott képzelni, és a családjáét is. Az lenne a kérdésem, hogy a családunkban van magas vérnyomásos illető, személy, és ő rendszertelenül szedi a gyógyszerét, általában akkor, hogyha rosszul érzi magát, hogy igazából ez milyen következménnyel jár? Hát a lényegre tetszett ezzel a kérdéssel tapintani, kénytelen vagyok azt mondani, hogy ez a legrosszabb dolog. Tudnék, a vérnyomásnak annak stabilnak és állandónak kell lenni, ilyen 130/80, 125/80-as régióba. Most ha valaki, a betegek nagy szám alapján mondom, úgy szokták bemenni egy részük a vérnyomáscsökkentést, most fáj a fejem, most szédülök, bekapom. Ez a legrosszabb. Tudnék, az emelkedett vérnyomás, amit mutattam az ábráknál, tönkre teszi az ereknek a falát. Mutattam azokat az ereket, hogy kibortosulást idéz elő. Tehát ez a leges legrosszabb dolog. Hogy kell a vérnyomást kezelni, bár nem vagyok belgyógyász, de mi azt szoktuk javasolni a betegnek, hogy beállítjuk a klinikán, azonban ez egy dolog, mert a klinika meg otthon az merőben más. A klinika az egy ilyen artificiális, tehát egy ilyen nem életszerű helyzet. Otthoni, normál életvitel mellett napjába 3-szor mérje meg a vérnyomását, írja be a kiskockás füzetbe, ezeket az adatokat vigye el a kezelőorvosához, és a döntés annak birtokába történjen, hogy hosszmetszeti, tehát néhány nap után, mint volt a vérnyomása. Mert ismerjük a fehérköpeny jelenséget is, elmegyek az orvoshoz, meglátom a fehérköpenyt, ráadásul várok, hallom a sok borzalmas történetet, és ez már elég ahhoz, hogy a vérnyomáson fölmenjen 160-ra vagy 180-ra. Nagyon fontos gyerek, mert higgyük el, a kezeletlen magas vérnyomással nagyon sok mindent meg lehetne oldani. És még egy fontos dolog, az egészségnevelést. Azt nem itt kéne elkezdeni, hanem az elemi iskola elején. Eleve így viszonyulunk a saját egészségünket, mert hangsúlyozom, csak azt tudja, és amit mondott a kedves hallgatóm, aki megélte ezt a borzalmas történetet. Köszönöm szépen. Köszönöm megtisztelő figyelmüket. A Szabad Egyetem Szeged előadássorozat keretében egy hét múlva dr. Turzó Kinga, az STE Fogorvostudományi Kar fogpótlástani és orális biológiai tanszék egyetemi docense tartja meg Bioanyagok, életünk részei című előadását. Szeretettel várjuk Önöket egy hét múlva is, viszontlátásra!